Sűrű a program, sok a mérkőzés, rengeteg az utazás, kell frissíteni a játékosokat. Mennyire szólt bele a kezdő 11 kialakításánál ez a tény? Hát főleg ez szólt bele, nagyon sokat utazunk tényleg busszal, és főleg éjszaka is, ami azért megterhelő. 5-6 helyen azért mindig ilyenkor belenyúlunk a csapatba. Egyrészt figyelemmel vesszük azt, hogy jövő csütörtökön is játszani kell, másrészt pedig kellenek a friss emberek ilyenkor. Milyen mérkőzésre számít, főleg annak tükrében, hogy az utóbbi években, amikor két csapat Kisvárdon találkozott, csak egyszer nyert a Paks? Hát nem tartom ezt a statisztikát számon. Most is nyilván ez az előnye megvan a Kisvárdának, hogy azért nem kellett hétközben játszaniuk. Ráadásul idén úgy látom, május óta nagyon jó szemmel alakították ki a keretüket, erős keretük van. Azt gondolom, hogy idén jók is lesznek. Jó látni, hogy ismét itt van egyelőre a kispadon Ádám, itt van Osvát is, Vas Gábor sajnos nem lehet itt sérülése miatt. Mi a helyzet Baloggal? Balog kisebb sérülést szenvedett csütörtökön a Maribor ellen, őt most nem hoztuk el, próbáljuk pihentetni, hátra rendben jövő csütörtökre. És milyen mérkőzésre számít ebben a 90 plusz 5-6 percben, milyen csata lesz a pályán? Jóra. Remélem jó mérkőzés lesz, és a fiataljaink megint jól tudnak játszani, mert szerintem a múlt héten egész jól játszottak.